Sziasztok! Ma is egy körmös videóval jöttünk. Ma egy ilyen csillámos körömdíszt fogunk megcsinálni, ami szükséges hozzá egy alaplak, de nem muszáj alaplakot használnatok, bármilyen lakot használhattok, mert a csillám alatt úgyse látszik a lak. Szóval, és még kell egy ilyen csillám, persze, bármilyen színt használhattok, és kell hozzá egy ecset, amivel fel tudjátok tenni a csillámot. Akkor kezdjük is el. Én most erre az ujjamra kenem az alaplakot. Az a lényeg, hogy az egész körmetökre kenjétek rá, és viszonylag gyorsan lakkozzátok ki, és gyorsan tegyétek fel a csillámot, mert ha megszárad a lak, akkor nem tapad úgy rá a csillám a körmetökre, és hát szanaszét fog szóródni a csillám a kezeteken, vagy a körmetökön. És ajánlom, hogy tegyetek az asztalotokra egy papírt, vagy bármi, ami kezetek ügyébe kerül, hogy ne legyen tiszta csillám az egész asztalotok. Kicsit le kell fújni, hogy a felesleges csillám lemenjen róla, és a végeredmény egy ilyen csillámos körömdísz. A másik kezemen már megcsináltam 4 ujjamon, és hát ilyen lett. Remélem tetszett a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Sziasztok!